Sziasztok, üdvözlök mindenkit újra a csatornámon! Egy itthoni videó készült el, ezt a bérlenkezést is egyébként utólag vettem fel, mert tényleg kapva kaptam az alkalmon, hogy itthon vagyok Elizzel ketten, és nagyon-nagyon rég volt videó, és elég sokat gondolkodtam ezen, majd később a videóban is ezt el fogom nektek mesélni, de tényleg csak így elővettem éppen, ami itthon történt, és most azért veszem fel utólag a beköszönést is. Tényleg nem történik úgymond velem semmi, mármint, hogy itthon telnek a napjaim, ezért nem tudok olyan jó kis videókat csinálni, mint Dani például a Mit mozgok a egy héten videó, azokat én imádom. Majd egyszer én is olyan videókat fogok csinálni, de egyelőre anyaként telnek a mindennapjaim, úgyhogy ezzel kapcsolatban tudom megosztani a tapasztalataimat, hogy lesz bélyevézés, takarítás, meg egyéb ilyen nagyon úcsi dolgok. Eliz, ne pakolj ki, légy szíves! Nem! Eliz, nem! Ezt imádja csinálni, magára húzza a dolgokat. Csak nem a büdös szennyes ruhákat húzná a fejére. Egy kis tojásos húsi barna rész, meg egy kis krumplipüré, ami ez még eddig nem nyúlt hozzá. Szia! De ügyesen integet! Szia, Eliz! Valaki azt gondolta volna, hogy megint csak nyugisan és tisztán telnek az étkezéseink? Nem. Mindenhol is kaja van. Sőt, az előbb már nem a tányér is repült. Elvileg olyan szuperek ezek a szilikon tányérok, hogy nem tudja fölemelni a kis hölgy. Hát gyakorlatilag most vagy a tányérral van a gond, vagy a, ezzel a felülettel, amire nem tapad, nem tudom, de hogy itt borul minden, az hihetetlen. Elég sok időm megy el ezzel a bélyevészgetéssel. Nevet, hogy miért nevet kész? Ugye mire előkészítem az ételt, aztán hát az étkezés is egy lassú folyamat, de legalább az egyébként nyugis. De utána az a takarítás, annyira gyűlölöm. Úgyhogy egyébként örülök is neki, hogy ilyen ügyesen eszik, meg hogy próbálgatja az ételeket, de egyfajtában mantrázom magamban, hogy nyugi. Ő csak ismerkedik az ízekkel, az állagokkal, és hagynom kell. De minden annyira mocskos minden evés után. Hát aki már BLV-zett, az tudja, miről beszélek. Ugye ez a BLV, ez a falatkás hozzátáplálás, meg hogy hagyom a babának, hogy Elike magának ismerkedjen a dolgokkal, meg igazából ő egyedül eszik, velem együtt, vagy velünk együtt, de ami mocskot hagy a konyhában, meg a nappaliban, meg mindenhol, az hihetetlen. A múltkor is csináltam már egy ilyen TikTok videót, hogy a reggel istünk chia pudingot, és 3 méterre a konyhától, az etetőszéktől, az ablakon ott volt a chia puding. Úgyhogy egész sok időm ezzel megy el egyébként. Nézegetem recepteket, hogy miket készítsek, de alapvetően nem csinálok Eliznek külön kajcsit, hanem magunknak főzök többet amiatt, hogy Eliznek is tudjak értelmes ételt adni. Erről beszéltem? Épp a krumplipüré gyúlja. Jaj, Eliz! De egyed is, ham. Nyom. Szóval tényleg, ez így tök átlagos. Mindennapi. Hogy így néz ki minden. Te ne beszélj már! Itt mindenhol, minden. Az a sorrát, hogy Eliz-t teszem rendben először, mert ő is brutálul néz ki a tarkójába, a haján, mindenhol. Ha ezt tudod lenni, aztán pedig a környezetet. De egyébként tök nagy móka ez a BLV. És nem is tudom, Olivernél valamiért nem így csináltam. Tudom, minden másképp csinálok amúgy Elizzel, mint Olival. Például ezt is. Még Eliz itt tök jól el van és pörög. Mert elvileg most már alvás jönne hamarosan, de gyorsan addig rendet rakok, kitakarítok, meg elpakolok egy kicsit. Mert ismétős káosz van az egész nappaliban, mint láthatjátok, pedig az asztalon rendetlenség, voltos szatyor, mert egy nap rendeltünk. Mi van még itt? Nem titkolok semmit. Gáz, nem gáz, ez van, ilyen az életünk mostanában. Igazából azt veszem észre, ha pakolok, akkor utána 5 perc múlva ugyanolyan kupi van, jó, nyilván ez nem indok arra, hogy akkor ne pakoljak, mert akkor teljesen elhalmozódnánk, úgyhogy mindig várok egy, mit tudom én, x időt, és aztán utána szoktam besokalni, és aztán nagyon nagy rendet tenni, úgyhogy én ez a típus vagyok. Most megint eljött az idő, hogy egy kicsit rendbe rakjuk a lakást. Légy szíves, hagyd pakolni engem! Hát ez a mánia,
hogy ez minden gyereknél előjön, legalábbis Olinál is, meg nálad is. Miért máshol föl oda? Mi a jó ott? Mondd meg, miért jó az ott? A legnagyobb segítség. Na, hát gyorsan meg is lettem ezzel a kis pakolással, elhíz még mindig bírjam, úgyhogy egy kicsit még húzom az időt, mert hát miért ne? Ráérünk később is aludni. Addig viszont iszok egyet. A víz mellett mi vitaminitalt szoktunk inni Danival, ugye van a saját selfit márkánk, amit szerintem már említettem én is, meg ő is, úgyhogy ha nem vizet, akkor ezt szoktuk inni. Most pedig az almás körtés vitaminitet fogom bekeverni magamnak. Az a jó benne, hogy abszolút nem az az édes gejl valami, amitől egy pohár után azt mondod, hogy ebből elég, és ezért nem jó, hanem igazából bármennyit tudsz belőle inni, mert abszolút nem édes, tehát tényleg ilyen frissít, és a napi adag az ugye másfél literben van, tehát ez a jó benne, hogy vízben kell bekeverni, tehát hogy alapból is, hogyha valaki kevés vizet fogyaszt, akkor ez tök jó neki, és nagyon ajánlom. Nyilván nem csak neki, de nekik főként, hogyha azoknak, akiknek problémájuk van mondjuk a vízfogyasztással, nem szeretik a vízízét, vagy megunták, és nem bírnak meginni napi 3 litert, akkor ez egy nagyon jó opció lehet, hogy ezzel színesítsétek meg a vizeteket. Ez egyébként, amit tudni kell róla, ez a Selfit vitamin termékünk, egy vitamin komplex, izotóniás vita. Fedezni tudjátok fel a napi vitamin szükségleteteket, emellett ugye, mondom, vízben kell bekeverni. Nekünk most ez a 700 ml-s shakerbe egy fél kupaknyit tettem bele, tehát hogyha egy napi adag az ugye másfél literhez keverendő. Úgyhogy ha azt nézzük, akkor ezzel meg is lesz majd a fele folyadékfogyasztásom, amit mondjuk én egy nap megiszok. Úgyhogy ezt csak is simán összekeverem, és ezt szoktam itthon iszogatni, és mondom, ebből kettőt megiszok egy nap. Nekem általában megszokott lenni a napi 3-3,5 liter víz, vagy hát folyadék, inkább mondjuk úgy. És én kifejezetten szeretem ezt az almakörtés ízt. Egyébként stíviával van édesítve, de tényleg nagyon kis finoman érezhető benne ez az édeskés íz, inkább ilyen friss időnek mondanám, úgyhogy próbáljátok ki. Hova rohansz? Hol te lazgatunk? Amúgy Erike már nagyon ügyes, olyan sokat fejlődött, lassan ugye 11 hónapos lesz, és a mozgásfejlődésben most ott tartunk, hogy már mindenhol átcsorog, meg közlekedik jobbra-balra oldalazva, plusz át is nyúlni, ha már van, hogy kapaszkodás nélkül egy-egy pillanatra megáll, nem tudatosan, de még akkor egyébként meg is ilyen. Cuki és olyan gyorsan fejlődik, és már eltelik minden egy év, úgyhogy hihetetlen. Megtanult már a kanapéról lejönni. Igazából 2 vagy 3 nap alatt. Megmutattam neki, hogy fordul, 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 és csúszik, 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 és igen, te tudod, miről van szó. És azóta tök ügyesen csinálja. Úgyhogy már csak picit nőnie kell, és akkor már fel is fog tudni mindjárt menni a kanapére, na az lesz a komoly. Figyelj már, miket tudsz te mondani? Hogy csinál a halacska? Bízom. És hogy csinál a kutyus? Mit mond a kutya? Szoktam kérdezni, hogy hol van apa, hol van apa? Keresd meg. Papa. Apa. Hogy mondod, hogy apa? Apa. Szóval képzeljétek el, hogy azt is mondta már, hogy apa. Úgyhogy lehet, hogy ez az első szava, hogy apa létezik, vagy tudatosan mondja, hogy apa? Hogy mondod, hogy apa? Apa. Hogy ügyes vagy. Hát te, hogy hát, úgy, mint Olivier, hogy hát te, meg hogy apa. Meg hogy hát, meg vau. Úgyhogy aj. Nagyon cuki korba léptünk bele. És tudom, hogy teljesen kapkodok is össze-vissza megint a videózásom. De alkotói válságban vagyok, képzeljétek el, és lehet, hogy ezzel kellett volna indítanom ezt a videót, hogy nagyon régóta nem videózok úgy rendszeresen, és valószínűleg ez az oka annak, hogy nagyon kevés videó készül már, mint hogy igazából okozat, de ha kevés videót csinálok, akkor utána elmegy az ihletem, elmegy a bátorságom, és azt érzem, hogy úristen, nem is tudok videózni, meg mit videózzak meg most, mit mutassak meg nektek? Meg most nem is történik velem semmi. Ja, az a semmit, hát tudjátok, de hogy most videózzam azt, hogy itthon vagyunk el ízzel, most videózzam csak őt, nem akarom csak őt videózni, meg olyan sok kérdés merül fel bennem igazából ezzel kapcsolatban, hogy miről videózzak, meg hogy videózzak-e egyáltalán. Aztán most is hétvégén voltunk egy jótékonysági futóversenyen, és ott is annyira sokan odajöttetek hozzánk, és mindegyikőtök azt mondta, hogy a YouTube-ról követ, és hogy imádja a videóinkat, és az a fő platform, amit néz, nem az Instagram, vagy nem a TikTok, hanem a YouTube. Úgyhogy most megint elgondolkodtam rajta, és egy kicsit, amíg Elise aludt ma délelőtt, azon agyaltam, hogy mit kéne, hogy kéne csinálni, hogy mivel fektessem be az energiáimat, ami így maradt, esetleg abban az 1 óra alvásban, amíg Elise pihenget, addig mivel töltsem az időt,
És egyébként ma azzal töltöttem, hogy a TikTokon nézelődtem. Szerintem egy hónapja nem voltam fönt, és most akkor gondoltam, megnézem, meg inspirálódok egy picit, hogy mit és hogyan kéne csinálni. Hát ott nem lettem okosabb, viszont elkezdett így pörögni az agyam, hogy akkor ugye el kéne kezdek megint egy videót, így random, és akkor majd lesz, ami lesz, és akkor eszembe jutott, hogy szívesen mesélnék nektek arról, hogy hogyan állunk ezzel a BLV-zéssel, mert egyébként tényleg a legtöbb időm ezzel telik, hogy Elíznek az etetésével foglalkozok, ahhoz keresek dolgokat, hogy milyen ételeket lehet adni, hogy azokat hogyan érdemes, milyen formában odaadni neki. Meg egyáltalán annak az elkészítésével recepteket nézek. Akkor mondom, az a tényleg előtte utáni pakolásos, amit már az előbb is elmondtam, úgyhogy gondoltam, hogy hát miről, ha nem erről videózok, úgyhogy a BLV-zéshez egyébként még annyi, hogy picit visszamegyünk az időbe, ugye elvileg 6 hónaposan lehet kell hozzá, vagy nem tudom, hogy kell, de akkor érdemes elkezdeni ezt a hozzátáplálást. Én nem kezdtem el, mert most azt szerettem volna, hogy Elíz ne pürésételeket tegyen, ne így én etessem, hanem hogy megpróbáljuk ezt a BLV-zést, és azt gondoltam, hogy ezzel még várhatok egy pár hónapot, már mint 7-8 hónapos korában elég elkezdenem, mert hogy biztos addig még nem olyan érett a, nem tudom én, a nyelési, meg a reflexel, meg hogy hogyan bánik az ételekkel, hogy nem mertem neki még úgy nagyon falatkásat adni meg, amikor is egyébként meg is próbáltam, 6 meg 7 hónaposan is egyszer-egyszer, akkor abszolút elutasította. Egyébként megpróbáltam a püréket is, nehogy azt gondoljátok, hogy nem, úgyhogy azzal kezdtük, szokásos banán, meg avokádó, meg krumpli, meg itt, ami hát élből elutasította, kiköpte, és köszöni szépen nem. Egyébként a mai napig nem hajlandó megenni ilyen pépes kajákat, úgyhogy azt abszolút nem megy, és ezért is gondoltam, hogy ez a BLV tök kézenfekvő lesz, úgyhogy én ezből így úgymond kiképeztem magamat, és akkor ezt kezdtük el. Szevasz, te kis fogacsi! És ja, egyébként csak annyi tipp nektek, hogy BLV-vel kapcsolatban én Timit követem Instagramon. Szerintem itthon BLV-ben ő a top, úgyhogy őt érdemes követni, meg neki van egyébként könyve is róla, amit én el is olvastam a BLV-vel kapcsolatban. A leírásból le fogom tenni nektek majd, hogy utána tudjatok nézni. Illetve még találtam Instagramon egy olyan oldalt, hogy Solid Stars, és akkor elfáradtam, hogy fel szeretném mászni arra palúra, ez a legújabb játék, ezt imádja Oliveré. Na úgyhogy ez a két dolog csatorna, amit én követek, és ezek nagy segítséget adnak. Folyamatosan fent van, hogy rá tudsz keresni, melyik ételt X 6 hónaposan, 9 hónaposan, 12 hónaposan milyen formában lehet odaadni a babának. Úgyhogy én ezek alapján haladok. És amúgy tök jó, mert teljesen más étkezési élményt ad, mint mondjuk ez a püréskanalazós dolog. Együtt teszünk, de az a jó benne, hogy nem azon, hogy akkor ültetetem külön, aztán én eszek, hanem akkor eszik, amikor mi, és ez tök jó. Az nem más kérdés, hogy egy kicsit macerásabb az, hogy utána pakolok, de mindegy, ez már az én problémám. Mi az a haj? Szerintem én el is köszönök, elviszem Elízt aludni. Ez a úgymond délelőtt, hát nem délelőtt, de ez a fél nap ez el is telt. Egy pici alvás, és utána már megyünk is Oliért, az Oviba. Aztán most el is te jó időben, úgyhogy délután ki fogunk menni játszóra. Általában ez szokott történni, Ovi után egy jó kis játék. Aztán az esti rutin megkezdődik, kivetés, vacsora, és már úszik is a nap. Jól van, elfáradt Elíz. Örülök, hogy újra itt voltatok velem, és remélem, hogy most már sokkal aktívabb leszek itt a csatornámon is. Sziasztok! De cuki vagy, Istenem. Megszabálom. Anya. Hogy mondod, hogy anya? Persze, én megtanítottam apának a nevét, mi? Örülhet. Remélem, hogy a Dalin is annyit mondogatja Elíznek, hogy anya. Hehehehe.